Hello, sziasztok! Mi újra itt vagyunk. Most ezt a Five Nights hát ez elég jó játék szerintem. Egy kicsit ijesztős. Hát ennek az az értelme, hogy milyen biztonsági őrök vagyunk. Ezeket kell őrözni. Igen, nem szól, ezek meg tudnak ijeszteni. Még azt tudnék ijeszteni. Még itt van egy ilyen farkas féle. És így tudjuk a kamerákon nézni, hogy olyan sehol Ismerül nekünk egy ilyen akkumulátorunk volt belül, és 12 percig tényleg úgyhogy nem menünk le. Az nem tesz a 12, az ajtó tele. Csak az így nagyon sokat fogyaszt. Az nagyon sokat fogyaszt. Úgyhogy ideérne, hogy húzzuk Vagy fejtjük oda a világítást. vagy világítás. El a halmúra kéne még itt. Erre a halmúra kéne figyelni. Ez nem nagyon szokott elég. A farkas van, el. Te mondjuk ezt a inkább, nem, csak a kettőkben, meg madracska nem szokott eljönni. Van egy madracska. Ez a madra nem szokott el. Csak ez a Kettő szokott legtöbbször, én még nem volt. nézzük farkasnak. Szépen kis most, így, hogy az almúr is benne volt. Szépen kis. Majd 80%. Hogy elvágyunk. Több napokot kell. Néztem videót. Első nap. nem, ez óra éjjel. Oké. Első órában is 12 órát. Valamikor sem figyeljuk. Én is nézem, sokáig nem rajta végig. Hát a fel, amik vannak, azokat ne is töltjük, csak ezt nézzük. Amíg beszélünk, addig elmondom a másik videót is, bemutatkozóban, hogy lesznek Minecraft gameplayek, Rust, Golan, Rust nem biztos, mert majd megpróbáljuk letölteni. Forest aztán lesz, egy gép, GTA, Vice City, még lesznek ilyen játékok mostanában is, ilyen bölcsős katonás játék is lesz, akkor lesz ilyen Nézd meg, úgy van. Mafia 2 másolatféle, az is lesz. Ilyesmik lesznek, majd utána nézzük, hogy milyen játékok van, és csinálunk egy pár videót. És ha tetszik, akkor megnézzétek meg, de nem akkor. Nézzük, megnézzük farkast. Na, lépjék ki, mert hogy a játék. Második vonalat. Hát nem tudjuk, hogy mi lesz. Az álom. A kettő az ennek a játék, a második az nagyon ijesztő. Ez a második része az ijesztő, mert abban nincs se ajtó, abban ilyen kis szellőzőnyás, hogy bejönnek. De nézd a forgalmat. Fogadni nem kell. Nézd a második. Nézd a második. Lássatok, ez már pipa, vagy hogy ez egy csibécska. Csibécska. Nem, ennek van egy angol megfelelője. Nézd meg a többiet. Azt kell nézni. Többiek nem más mozgulnak. Még a mások hozzá nyúlócskor, de nem hiszem, hogy sokan nem mozgulnak. Az a legfontosabb. Nem értem. Majd mikor Gabi ideér, akkor az ajtókat lecsukom. Csak az egyik van ide majd. Nézzük a másikokat már nem azokat már benne nem az. Én is. Második, ez csak még itt. Szint. Nézzük addig a másik.
kocsit fel. De itt hogy nagyon az állam. Nézd meg a kamera, akkor gyorsan leesnék, itt hogy az állam. Itt van az ajtó állításra, másik. Nézzétek meg, nézd meg a másik felé. De a másik felé. A kamera, tudod, a tus oldal. Nincs. Menj vissza, jó. Nem kell az állam. Az jó. Nézzek csipét. Nyisd ki ezt. Nyisd ki a túlsó oldalt, mert nincs semmi. Nem bírjuk ki, gyerekek. Még kellene, még 7 óra. Nem, 8 óra kell. Jó, megy. Jó. Nem tudom, hogy fejlődni. Nézzük azt a hallgatska. Az jó. Azt kéne állni, nem tudjuk hova elveszi. És 24%-ról ki kéne kapcsolni. Akkor felé, ne csukjuk el, ne csukjuk el. Félek. Nézd az elejében. Egyszer kikapcsolódik mind, és ott van, nem szokjuk végítelen ezt. Hiszen már elfogy az arról. Jó, hogy nem beszélik valami. Mondjátok ki, gyerekek, én nem érem ki. A galonka. Na, 17-as. Itt van. Nem tudjuk adni, sajnáljuk, nem tudjuk adni. Képtelenség, valamelyik volt. Azt már, Ha valaki megcsinálja, igen, hogy kommentálod. hogy tudta megcsinálni is. Nem. 13 szerintem. Nézzek a kamera, akkor még utoljára sok. Engem rázol ideg. Engem is nagyon. Itt az ajtó előtt. Nézzük az. Na, hova nézzük. Itt van. Nem akkor itt is. Gyerekek, nem tudjuk adni. Segítsetek valami, írjatok a kommentben, mit csinálunk be. Nem értjük. Miért? Lezártak szóval. Nézzük mind a két felé. Sajnálom, gyerekek, mindjárt nekünk link. De hol nem tudok enni? Nézd meg! Gyerekek, Ennyi. Kész. Ne csak. Vége. Nézzük! Most jön az ijesztő, bészakik egy madár ijesztő. Szerintem itt tessetek bele. Szerintem fűtessetek be, ezt nem fogjuk ki. Én azt nézem. Hogy tök fog eljönni. Gyerekek, készülössetek. Csak lett ilyen félénknek. Az a volt. Itt ez rakta csak 5-4, még 2 hónap. 17, assatok ez a sütelenség jövő elejött, amit Ez megmutassuk. nem is volt ijesztő. Nem. Na ennek a résznek most ennyi lett volna. Na, sziasztok! Hello!